1956-ban a fiatal Leon Festinger és két kutatótársa csatlakozott egy olyan csoporthoz, melynek tagjai arra készültek, hogy véget ér a világ még abban az évben, december 21-én. A fiatal kutatókat az vezette erre, hogy kiderítsék, mi történik olyan esetben, amikor kétségbe vonhatatlanul cáfolódik az, amiben addig teljes szívünkből hittünk, és amiért nagy áldozatokat hoztunk. A csoport vezetője, Mrs. Keach azt jósolta, hogy december 20-án éjfélkor az igaz hívőkért egy repülő csésze érkezik, így ők megmenekülnek a világégéstől. A tagok közül sokan feladták állásukat, házukat, gyakorlatilag mindenüket, és Mrs. Keach otthonában várták az éjfélt. Festinger és munkatársai azt feltételezték, hogy azok a csoporttagok, akik nem vették ennyire komolyan a jóslatot, és otthonukban várták a világ végét, elveszítik a vezetőjükbe vetett hitüket, ellentétben azokkal a tagokkal, akik mindent feladtak. Ők még inkább hisznek Mrs. Keach proféciáiban. Míg Mrs. Keach jóslata nem vált be, szerencsére megúszta a világ az összeomlást, Festingeréké igen. Miután hajnalban sem érkezett meg az űrhajó, Mrs. Keach úgy értelmezte a helyzetet, hogy követői hitének ereje megmentette a földet. A tagok közül sokan azonnal tudatni akarták a világgal a csodát. Sajtót hívogatták, járókelőket próbáltak megtéríteni. Miért történt ez így? Ha az ember racionális gondolkodó lenne, akkor a nagy megrázkódtatás után a csoport tagjai elhagyták volna a csoportot és a vezetőt, visszatértek volna a hétköznapi életükhöz. Azonban az ember inkább racionalizáló lény, ezért a világ vége elmaradása miatti kellemetlen érzésüket az elkötelezett hívők mások meggyőzésével oldották fel. Festinger érvelése szerint, mivel a vélekedések és a valóság közötti ellentmondás nyomán kialakuló feszültség nem volt csökkenthető a bizonyíték megkérdőjelezésével, a hívők más módon érték el azt. Ha minél több ember meggyőzhető, sőt arra is rávehető, hogy csatlakozzon a csoportjukhoz, az mindenképpen azt igazolja, hogy igazuk van. Leon Festinger 1957-ben publikálta a szociálpszichológiában alapműként számon tartott könyvét, ezzel elindítva hosszú útján a kognitív diszonancia elméletét. A kognitív diszonancia fogalma nem csak a pszichológiában, hanem a hétköznapi életben is nagy népszerűségre tett szert azóta, aminek hátterében az áll, hogy maga a jelenség jelen van az életünkben, hétköznapi szituációkban sokszor ráismerünk, magunkra és másokra nézve is érvényes magyarázatot ad bizonyos helyzetekben. Festinger abból indul ki, hogy az egyén gondolatai és viselkedése között nem egyértelmű az összefüggés, bár többnyire összhang van közöttük, azaz a gondolat és a viselkedés konzisztens. Például, ha tudjuk, hogy valami veszélyes, azt inkább elkerüljük, vagy óvatosan viselkedünk. Ha tudjuk, hogy az egyik fontos tantárgyunk vizsgakövetelménye nagy, akkor többet tanulunk rá. Előfordul azonban olyan is, hogy a gondolataink és a viselkedésünk között nincsen összhang, vagyis inkonzisztencia tapasztalható köztük. Például, ha nem tetszik nekünk az a személy, aki randevúra hív minket, mégis elmegyünk a randira. Habár becsületes embernek tartjuk magunkat, azt fülentjük a hozzánk látogatóba készülő nagynéninek, hogy akkor éppen utazunk. Ennek következményeként rossz érzések támadnak bennünk, mivel a cselekvésünk és a vélekedésünk között kibékíthetetlen ellentét feszül. Ezt a kellemetlen állapotot nevezte Festinger diszonanciának. Az ő újítása nem abban rejlik, hogy rámutatott arra, hogy az inkonzisztencia számunkra kellemetlen állapot, és jobban kedveljük a konzisztenciát. Vele egy időben publikálta a saját konzisztencia elméletét a kor másik két meghatározó szociálpszichológusa, Fritz Heider és Charles E. Osgood. Mindhárom elmélet, bár más kiindulópontból, de lényegében azt írja le, hogy az emberi gondolkodásban a különböző gondolatok, kognitív tartalmak milyen viszonyban vannak egymással, mi és hogyan teremt harmóniát közöttük. Festinger megközelítése abban új, hogy szerinte a diszonancia diszkomfortos állapota arra ösztönöz minket, hogy megszüntessük, vagy legalábbis csökkentsük azt. Az inkonzisztencia olyan hajtóerő, mint az éhség vagy szomjúság, mivel valamilyen úton meg kell szüntetni a kellemetlen állapotot. Ugyan a hajtóerő kifejezést Festinger maga nem használta, de a koncepciójának fontos része, hogy a megtapasztalt kellemetlenség tettekre sarkalja az embert. Későbbi kutatások eredményei azt is bizonyították, hogy fontos tényező a diszonancia redukcióban az, hogy az ember a feszültséget az egymásnak ellentmondó kognitív tartalmaknak tulajdonítsa. A diszonancia csökkentése több módon is elérhető, de általában nem könnyű feladat, hiszen a viselkedésünket nem lehet utólag megváltoztatni,
Szokásainktól nehezen szabadulunk meg, vélekedéseink, ítéleteink nagyon makacsak és ellenállnak a változásnak. Festinger szerint a kellemetlen állapot megszüntetéséért vagy a gondolatainkat, vagy a viselkedésünket kell megváltoztatni, hogy azok újra összhangban legyenek. Híres kísérletében azok, akik elfogadható külső magyarázat hiányában is érdekesnek mondták az unalmas feladatot, később valóban élvezetesnek értékelték azt. Stone és munkatársai kísérletében pedig azok a személyek, akik az óvszer használat fontosságáról beszéltek, de tudatosult bennük, hogy korábban ők sem használták, a későbbiekben óvszerhasználók lettek. A diszonancia csökkentés másik módja, hogy gondolatainkhoz, kognitív tartalmainkhoz vagy hozzáadunk további konzisztens tartalmakat, például bár nem tetszik a randi partner, de jó társaságnak gondoljuk, mert humoros, vagy elvehetünk inkonzisztens tartalmakat, például úgy gondoljuk, hogy az első találkozás nem is számít randinak. Fokozhatjuk a konzisztens tartalom jelentőségét is, például azt hangsúlyozzuk, hogy még mindig jobb kimozdulni otthonról valakivel, még ha nem is vonzódunk hozzá, mint otthon gubbasztani. Vagy csökkenthetjük az inkonzisztensét, például azt gondoljuk, hogy az első randi nem kötelez minket semmire, még nincs is jelentősége. A kognitív diszonancia elmélet további újdonsága, hogy fontos tényezőként beemeli a diszonancia mértékét. Minél nagyobb a diszonancia, annál erősebb az ösztönzés a változtatásra a diszonancia csökkentése érdekében. Festinger könyvének 1957-es megjelenése után nagy lendületet vett a kognitív diszonancia jelenségének kutatása, különböző megközelítésű kísérletekben vizsgálták. Ezek közül az egyik fontos téma a döntések után fellépő diszonancia. Nehéz döntések esetében, amikor két vonzó vagy két egyaránt rossz alternatíva közül kell választanunk, a döntés után felléphet diszonancia érzés. A választott alternatíva negatívumai és a nem választott pozitívumai együttesen feszültséget keltenek, mivel nincsenek összhangban a döntéskor fontosnak számító érveinkkel. A kialakult diszonanciát gyakran azzal csökkentjük, hogy a választott alternatívát felértékeljük, és a nem választottat leértékeljük. Ezt a jelenséget igazolta Jack Brame korai klasszikus kísérlete. A kísérletben résztvevő háziasszonyokat arra kérték, hogy különböző háztartási eszközöket rangsoroljanak preferenciáik alapján. Az értékelés után jutalomként két eszköz közül választhattak. Volt, akit könnyű döntési helyzetbe hoztak, mivel nagy volt a különbség a két tárgy között az adott kísérleti személy preferenciáit tekintve, és volt, aki nehéz, vagyis diszonancia keltő döntési helyzetbe került, mert nagyon hasonló vonzerővel bírt számára mindkét háztartási eszköz. Később a nők újra értékelték a tárgyakat, és az eredmények igazolták az elméletet. A nehéz döntést meghozók sokkal pozitívabban ítélték meg a választott eszközt, mint a nem választottat. A kognitív diszonancia elméletének másik, nagyon népszerű kutatási iránya a belső megélt attitűd és az azzal ellentétes viselkedés kapcsolata. Az attitűddel ellentétes viselkedés akkor vezet diszkomfort állapothoz, ha a viselkedés negatív következményekkel jár, szabadon dönthetünk a viselkedésről, feszültséget élünk át, és ezt a feszültséget az attitűdünk és a viselkedésünk közötti összhang hiányának tudjuk be. Ilyen esetben gyakran az attitűdünket változtatjuk meg, hogy összhangban legyen a viselkedésünkkel. Például tudjuk, hogy a napi 2 liter kóla nagyon káros az egészségünkre, de mégis megvesszük és megisszuk, amitől aztán feszültek leszünk. Végül arra jutunk, hogy bár nem olyan egészséges ennyi kólát inni, de a kóla felpörget és egyébként is finom. Festinger és Carl Smith alapkísérletében azt vizsgálta, hogyan hat a belső meggyőződéstől eltérő viselkedés a kísérleti személy véleményére a jutalom függvényében. A kísérleti személyek nagyon unalmas feladatokban vettek részt, orsókat pakoltak tálcákra fel és le, majd csavarokat csavargattak. A feladatok után a résztvevőket arra kérték, hogy a várakozó társaiknak mondják azt a kísérletről, hogy élvezetes és szórakoztató volt. A kísérleti személyek egy része kis pénzjutalmat, $1 kapott, egy másik része nagyot, $20, és volt egy kontrollcsoport, melynek tagjai nem kaptak pénzjutalmat. Az eredmények igazolták Festinger hipotézisét. A nagy pénzjutalom konzisztens volt a kísérletvezető kérésével, és nem számított annyira, hogy valójában unalmasak voltak a feladatok, így nem is alakult ki a kísérleti személyben diszonancia amiatt, hogy hazudnia kellett a feladatról.
A kis pénzjutalom viszont nem adott elég alapot arra, hogy az unalmas feladatot élvezetesnek mondják a kísérleti személyek. Elégtelen igazolási hatásról beszélünk ebben az esetben, mivel a hazugság nyomán diszonancia lépett fel, melyet csak a véleményük megváltoztatásával tudták csökkenteni. Ugyanis a későbbi befolyásolástól mentes értékeléskor jóval érdekesebbnek mondták a feladatot, mint a $20 kapó vagy a kontrollcsoportba tartozó társaik. Elliot Aronson Festinger tanítványának kutatása az énnel kapcsolatos kognitív tartalmakat helyezte a fókuszba. Az elégtelen igazolás hatását is ebből a szemszögből magyarázta. Szerinte a diszonancia kialakulásában az ént érintő kognitív tartalmaknak, vagyis az énkép és a viselkedés összenem illésének van döntő szerepe, ugyanakkor a nagy jutalom kioltja az énképpel ellentétes viselkedés diszonancia keltő hatását. Aronson és Mill nevéhez fűződik az erőfeszítés igazolási hatás bemutatása. Amikor jelentős erőfeszítéssel vagy kellemetlenséggel járó tevékenységet végzünk egy kívánatos cél eléréséért, diszonancia lép fel. Aronsonék kísérletében kemény, zavarba ejtő vagy enyhébb, kevésbé kellemetlen beavatási szertartás útján lettek a kísérletben résztvevők egy adott csoport tagjai, amely egyébként nagyon unalmas és lehangoló volt. A csoport értékelésekor a durva szertartáson keresztül mentek, jóval kedvezőbbnek ítélték meg a csoportot, mint az enyhe szertartásban résztvevők. A diszonancia csökkentés érdekében felnagyították a csoport fontosságát és kívánatosságát. A kognitív diszonancia elmélete ma már 65 éves, akár nyugdíjba is vonulhatna. Azonban sok kritikát, újragondolást túlélve még mindig az egyik legnépszerűbb, nagy magyarázó erővel bíró elmélet, melyet sok tudományterület hasznosít.